Hát néha azt szokták. Majd fogjad, Marika, mert itt menni akar vágtába. Aha. Nem, hagyjad, fogjad. Ne engedd. Ha esetleg mégis valami úton, módon nem sikerül tartani, bár nem hiszem, akkor ott szembe a fenyves, látod? Hát ott úgy is megállsz, csak azért mondom, mert ott van egy fa keresztbe kidőlve, és attól szokott félni. Hát ott úgy is megáll. De ügethetünk. Hát ha fogod, akkor nem.